Azért jelentkeztem erre a képzésre, mert szerettem volna nagyobb rálátást nyerni a digitális térben rejlő marketing lehetőségekre, mert úgy gondolom, hogy egy marketingesnek manapság már nagyon fontos, hogy ezen a területen is rendelkezésre álljanak naprakész információi, és a képzéssel nagyon meg vagyok elégedve. Amiért jöttem, azt maximálisan megkaptam. Nagyon jól összeválogatott, felkészült és nagy tudású előadóktól. Ami nagyon fontos volt számomra, és amit mindenképp fogok tudni hasznosítani, ez a hirdetési lehetőségek ezen a területen, a digitális médián belül. És alapvetően, amit már elsőre észrevettem, ugye, hogy a tematikának, a kiírt tematikának 70%-a megválaszol olyan kérdéseket, amik a kampányunk tervezése során felmerült. Olyan információkat is szolgáltatott, amit úgy gondolom, hogy tehát kevés helyen szerezhet manapság be az ember.